Ajmo idemo dalje, u potrazi za sljedećom koreografijom u sljedećem stilu, ovog puta u rock show maloj grupi. Koreografija nosi naslov ABBA i ima startni broj 284, o Kosmos Eđa Šulecega. Ketnesaz, Volkswagen Milić. A Kosmos Egyesület tagjainak gratulálunk és rájöttek. Sehova sem. Majd mennyi, lányok várnak. És nem is akármi van Belibor kezében, hanem egy külön díjat igazoló papír, mégpedig arról, hogy Olaszország rátok vár. Parancsoljanak, tessék! Itt minden olaszul írja, lehet szépen olvasni. Írja, lehet böngészgetni. Így van, mi ez nem. Részvételi lehetőség, és gratulálok még egyszer.